Sokkal szép ötlet kívánok mindenkinek, nagy tisztelettel köszöntöm a nagyon szép számú egybeülteket. Az elnézést kéréssel kell, hogy kezdjem. Én ma 16 órakor léptem ki a parlamentből, Kossuth téren, tehát emberi számítás szerint nekem fél 6 ide kellett volna ma érnem. De a budapesti közlekedés olyan, mint az ország állapotai, minden székfelre, minden darabokra törvényben, munkatársammal küzdöttünk, hogy minél hamarabb idejünk, szeretnék elnézést kérni mindenkitől, hiszen mi nagyon tiszteljük azt, hogy önök itt a családjukból elvett időben arra adnak, hogy egyébként folyamán valamikor a megoldások felé indulhassunk el. És pontosan ez a mi célunk, és közülük barátaink célja is, hogy végre nem csak beszéljünk problémákról, hanem történjen is valami, hiszen miről van itt szó? De bizony ügyekben egy teljesen nyílt csalásról, átverésről, amelyek kapcsolatban egy kétharmados kormány választásokat tudott úgy nyerni, hogy azon az óriás plakátja, hogy elszámoltatjuk a bankokat. Ugye? És most megjöttek ezek az elszámoló levelek, és az a legfájdalmasabb, hogy a legtöbbek számára most jön el talán csak a kiózanodás, pedig hát évek óta folyik az a túlzás nélküli harcháború, amelynek során mi megpróbáltuk bebizonyítani azt, hogy ez a pénzügyi szemét, ez az átverés tenger, ez tönkreteszi nem csak a devizahitelesek életét. Tehát nagyon sokan azt hiszik, még ma is sajnos vannak ilyenek, úgy gondolják, hogy ez a probléma, akkor ez csak azt érinti, aki fölvette azt az átkozott hitelnek nevezett valamit. Nem is igazi hitel, és ebbe belemehetnénk részletesebben, sőt a devizahitelnek nevezni és egy kicsit csalóka, de nem akarok a megnevezésekről vitatkozni, mert akkor elterjedt a szót a lényegről. A lényeg az az lenne, hogy nem tudom, mennyire tetszett kiradót nézni. Nekem 5 év után most van először tévén, nem volt otthon televízióm, szabad ember voltam. Most az utóbbi 2-3 hónapban részint a kislányommal való rábeszélések után, de úgy alakult, hogy most van egy televízió. Nézek kiradót is néha, azon kívül National Geographic-et, a focit már nem tudok nézni szeretem. De a híradóban láttam egy ilyen képletet, hogy teljesen helyesen lecsuktak, bevittek a börtönbe valakit, egy uzsorás, aki annyit csinál, hogy 100%-os haszonra adott ki pénzt embereknek, 100%-os kamattal kellett visszaadni. Ezzel szemben mi történt a radikális bankellenes csoport vezetőjével? Ők most hetedikén szerveztek egy nagyon nagy tüntetést a fővárosban. Megígérték Orbán Viktornak, hogy legalább átveszik a petíciójukat, követelésüket, és mégis mi történt? Ígéretük el, hogy szóval sem állítottak az emberekkel, és itt az egyik vezető küldött nekem egy SMS-t a parlamenti vita közepén, mi azért vagyunk ott jobbikosok, nem azért, hogy mi találjuk ezt a kosságokat, hanem hogy közvetítsük az emberek valódi, igazi emberek igazi problémáiról. Ezt meg is tettem, felolvastam, hogy a hölgy 18,3 millió forintot vett fel, tehát egy viszonylag nagyobb összeget, az átlagos hiteles talán egy kicsit kevesebbet szokott. Nyilván családi házra lehetett ekkor összeget felvenni, hiszen egy panellakásra azért nem adnak ennyit. De azt látni kell, hogyha ő kiszámolta, ha mindenben követi a bank utasításait, és mindenben hallgat arra a pénzügyi rendszerre, amely a kormányzattal együttműködve kitalálta ezt a szemetet, akkor a 18,3 milliójára 48 millió forintot fizet ki a futamidő végéig. Na most, hölgyeim és uraim, 100%-os kamatra játszó uzsorást, azt elvitték a börtönbe. A 350%-ra játszó bankkal nem csinál senki semmit, és kiírják a plakát, hogy elszámoltatjuk a bankokat. Ezek után tudják, hogy csodálkozni? Hogy honnan jött az a 34-35% ember, aki ezekre szavazott? Hiszen mindenki látja, hogy devizási bankon mi történt, mindenki látja, hogy mi van. És ezen év elején, tehát már azután, hogy kampányoltak ezzel az elszámoltatjuk a bankokat, a lemenő választás, egy szilveszteri hódszítás, és mi történt? Varga Mihályék leültek a bankszövetséggel, és kötöttek egy megállapodást a paktumot, ami a brutálisan durva, hogy ezt nem is tippolták. Tehát erről sajtótájékoztatót tartottak diákat. Az volt a lényege, hogy 2016-ban induljon be a hitelezés egy kicsit jobban a korábbiakban, és ezért ők megegyeztek, miket vállaltak. Az ő sajtójelentéseik szerint, tehát nem találtak még, az ő sajtótájékoztatók szerint ilyeneket, hogy a kilakoltatások elég további korlátokat nem emelnek. A nemzeti eszközkezelőnél nem könnyítik az emberek számára a feltételeket, tehát továbbra is a bűnelkövető bank dönti el azt, hogy segíthet-e önökön a nemzeti eszközkezelő vagy sem, és sok többé, egy csomó ilyen kikötést vállalatot
a személyi jövedelemadó csökkentés, aminek én örülök. Ez jó dolog, nehogy az legyen, hogy minden rossz, amit csinálnak, mert nekünk az, egy személyi jövedelemadó csökkentés jó dolog. Csak nagyon kevés ahhoz képest, amit a másik kezünkkel engedünk el a zsebünkből. Éppen ezért én egy alapcélt próbálok mindig megfogalmazni, mielőtt az eszközöket kitaláljuk, amik oda vezetnek. Az alapcél szerintem az, hogy minden devizás kapja vissza az összes indokolatlan lehetőségét, mindenki fizesse ki a tartozását, de csak annyit és egy üdös ügyérrel sem több. És utána még lesz egy vita közöttünk, mert én azt mondom, hogy ezeknek az érintett bankoknak be kéne fizetni egy kártérítési alapba, súlyos 10 milliárdokat, és onnan kéne rendezni azoknak a helyzetét, amiket vagy már kirakoltattak, vagy elment a család, vagy öngyilkos lett egy családtal, vagy örökölték a tartozást, egy brutális. Hát még a tengeren túlon, Amerikában is az van egy elsétálási jognevű intézmény, bizonyos esetben, ha együttműködik a hitelezővel az ember, 5 évig fizet, amennyi tud, tisztesség alatt utána lerullázzák a tartozását, adják elmenni. Nincs minden esetben így, de van ilyen lehetőség. Magyarországon pedig az, hogy örökölni fogjuk ezeket a milliós, 10 milliós tartozásokat, nem életfogytig, nem lehet szabadulni ebből a börtönből. Ez egy kavaré, ezt nem lehet hagyni. Tehát amelyik kormány ebből részt vett, az elárulta a magyar embereket, és a bankok szolgálára áll azért, hogy ezek a bankok látszólag kifejezzék, hogy életben tartsák infúzión a magyar gazdaságot. Tehát az én minimum célom az az, hogy minden ember visszakapja tőle indokolatlanul elvett pénzt. A másik kérdés az, hogy jutunk el ide. És itt jön egy állandó vita, ahol ugye a politikusok mutogatnak a civil választókra, a választók mutogatnak a politikusokra. Na te személytálló politikus, idézőjeleket használva és idézek, hát azért ültök ott a parlamentben jó fizetésre, hogy oldjátok meg ezt a dolgot. És így is van. Tehát ha rajtunk volna jövős képviselőkben, akkor ez a dolog 3 hónap alatt megoldódna, hiszen a bankokra rákényszerítenénk egy rendes elszámoltatást, kifizetetnénk velük a számlát, aztán utána azok a bankok maradhatnának Magyarországon, akiknek tetszenek az új játékszabályok. Az új játékszabályok szerint csak olyan bank maradhat itt, aki az ügyfelek érdekeit szem előtt tartja, nem uzsorázik, nem sért meg olyan jogszabályokat, amelyeket nem is értetett volna meg soha. Tehát mi egy egészen új játékrendszer találnánk ki. De nem mi vagyunk többségben a parlamentben, tehát politikus meg visszamutogathat a civilre, hogy hát mégis ti kedves választók, hogy akartok változást elérni, amíg nem vagytok ott 300 000 a Kossuth téren, és oly módon 300 000, hogy nem mentek haza addig, amíg nem következik be a változás. Tehát én azt látom az utóbbi években, hogy voltak nagyon nemes kezdeményezések. Jó politikai kiállások, sokszor jobbik részéről, nagyon jó civil tüntetések, csak valahogy mind a két társaság, mintha egymásra vállalkozott volna egy kicsit, és egymás nélkül ez nem megy. Kézen fogva karöltve viszont mehet ez a dolog. Tegnap éppen egyébként Bíró Ica volt nálunk az országpártban, és Vaszi Tünde többszörös olimpiai résztvevő atlétánk. Mind a ketten súlyos, de bajban vannak egyébként. És Bíró Ica sem titkolja a saját ügyét, hogy hát bizony ott több 10 milliókat követelnének rajta. És olyan helyzetben hozza már a követeléskezelő végrehajtó, ami méltatlan várni a magyar emberhez. Én azt látom, hogy több 100 000 ember részt ez a baj. Tehát a károsultak összefogásával ezt nagyon gyorsan meg lehet oldani. Még egyszer mondom, ha ott lenne 300 000 ember a Kossuth téren, és a jobbikosok csak itt ki tudnának mutatni arra, hogy pártszínektől függetlenül itt van ez a tömeg, és mindenkinek a kötelessége még itt ma megoldani a problémájukat, akkor nyomást tudnánk gyakorolni erre a kormányzatra, amely ezt az árulást elkövette, hagyta elkövetni. Csak az a baj, hogy a Kossuth tér ugye üres. És hát így módon az a pár százaléknyi vagy pár 10 százalék főzékos ellenzéki képviselő hiába erősödünk, hát nem tudunk egymagunkban törvényeket hozni, mert a Fidesz ezeket leszavazza. Most azon találkozunk, hogy a magáncsúly intézményét próbáljuk bevezettetni. KDNP-ben a Fidesz 2010 óta ígérget, hogy lesz ilyen, és lehetne ezt jól csinálni. Csak megjelentek a Fidesz KDNP ötletei, és azok valami elborzasztó. Tehát a még fizetőképesek számára azt találták ki, hogy kirendeltek egy úgynevezett csőd gondot, vagy csőd tisztát, aki majd leül a családfővel meg a háziasszonyra, majd rátekintik a család költségvetését, és majd megmondják, hogy önök mehetnek nyaralni, a gyereknek jut-e autonomiára, vagy a kiegészítő képzésére, hogy korrepetálni kell, vagy ami még durvább, el kell adni azt a családi autót, amivel lehet
hiteles enyém negatív fölözött, mert hogy nem volt kötelező autót vásárolni, akkor én azt mondom, hogy egy országgyűlési képviselőnek nincsen joga megítélni embereket, ítélkezni fölöttüket. Honnan tudjuk mi, hogy azzal az autóval gyógykezelésre vitték a családtagot, vagy valaki körbejárta vele mehetett. Én nem tudom, és nem vagyok senki ahhoz, hogy megítéljem az autóhiteleseket. Azt látom, hogy elvettek tőlük indokolatlanul pénzeket, és ezeket a pénzeket vissza kell adni. És ebből nem lehet engedni. Éppen ezért tényleg azt látjuk, hogy a magáncső intézményeknek kitalálják ezt az életszerűtlen valóságot, hogy majd odaülnek a családfő mellé, és elosztják, hogy mire lehet költeni és mire nem. Azt mondják, hogy az 5 évig kapnak. És akkor gondolna az ember, hogy 5 év után esetleg lenulláznak a tartozást, és 5 év gyámság után akkor lehet egy normális életet kezdeni, ugye? Ez még egy olyan alap lenne, amiben nehezen menne bele az emberbe, pár azért belemennek, 5 évig jó belemutatnak az életünkben, és manipulálnak bennünket, megmondják minden, de legalább utána szabad emberek lehetnek. Ezzel szemben mi az igazság? Szó sincs arra, hogy 5 év után bárkinek nullázza a tartozását, és még úgy sem nullázza, ha a bank eladja ezt a tartozást a követeléskezelőnek vagy bárkinek, mennyit kap? Mennyit kap? A tartozás értékének mondjuk a 20%-át megkapja. Hát nem az lenne akkor egy normális dolog, hogyha csak 20%-ot kap meg, akkor ezt a 20%-ot ajánlják már fel a károsítnak is. És akkor megegyezik egy másik pénzintézettel, hitelkiváltó ajánlatról, és rögtön arról kap, hogy a tartozásnak csak az indokolt részét kell megfizetni, az indokolatlanul megszabadul. Ilyen könnyítő eszközöket nem engedi bevezetni a Fidesz KDNP, mert ő faktumot kötött a bankszövetséggel, erről saját magatartásra tájékoztatott, aztán saját maga tagadta ezt, de van a Jobbiknak is egy magányosok koncepciója, megmondjuk, hogy mi fogunk keresztül vinni. A mi koncepciónk szerint ingyenesen kirendelünk egy jogvégzett családsegítőt, minden egyébként, aki elindul és tárgyal a hitelező pénzintézettel, elér egy új megérkezés. Az, hogy tényleg csak a 20 vagy 30%-ot kelljen az indokolt részt kifizetni, olyan futamidőt kitolásra és törlesztő részlet csökkentéssel, ami a családnak meg belefér. Tehát emberről emberre meg akarjuk vizsgálni azt, hogy mennyit tud az illető család fizetni, többet fizetette már a kelleténél, mert ha igen, akkor hagyják őt végén, hogyha pedig nem, akkor azt a minimális különbözetet úgy tudja kifizetni, hogy elfogadjon vele a család. Mert nem a magyar családok vannak a bankokért, hanem azért engedjük a bankokat Magyarországra egyáltalán külföldieket, segítség a magyar emberek és a nemzetgazdaságnak, és semmi másokban nem tudjuk idejönni. És amit emellett csinálnánk, szintén ezen jogvégzett családsegítők által ingyenes átképzési programokat szerveznénk azon embereknek, akik már elvesztették az állásukat, de akarnának és tudnának dolgozni. Van szakképzettségük, csak ez munkahelyek is kerülnek. Senkit ne tévesszen meg az, amikor kiállnak Orbán Viktorék azzal, hogy 400 000 új munkahely jött létre Magyarországon. Tudják, mi van mögött? Van-e mögött, hogy 60-80 000 közmunkás, akik ugye nem fizetnek járulékot, amiben majd másnak nyugdíj lesz, meg egészségügyi ellátás, meg van mögötte 300 000 ilyen magyar, aki külföldön keresi a kenyeret, és nem biztos, hogy egy képzelőt is hazautal a családtagjainak, mert nagyon sokan úgy mennek el az országból, vagy viszik a családtagot, vagy hátra sem néznek. Nem azt mondom, hogy ez rossz ember. Ne tessék megítélni azokat sem, akik külföldre kényszerültek, mert rengeteg olyat ismerek, aki külföldön dolgozik, és az ottani relatív magas keresetétől az itteni devizahitelét fizet. Ezért mondom, hogy devizahitelezés kiszállítja az egész magyar gazdaságot, mert érinti a családtagokat, érinti a szülőket, a gyerekeket, a végrehajtást ráteszik a nyugdíjellegű ellátásoktól kezdve a vérre mindenre. Továbbra sincs olyan helyzet, hogy az alapvető megélhetéshez szükséges összegeket végén hagyná a végrehajtó, pedig ez lenne a minimum, hogy ne késztessenek nyomorgásra embereket. És mit csinál a kormány? Mi jobbikosok kiabálunk nagyon sokat, hogy legalább a végrehajtói rendszert változtassuk meg, mondjuk az egészet állami ellenőrzés alá. Szüntessük meg azt, hogy önálló bírósági végrehajtóknak semmi szükség rá, hogy maffia módszerekkel tartított hálózatot hozott létre, mely kifosztáljuk, és ne akarja még 10%-ot leakasztani a nehéz helyzetben élő embernek a tartozása ellen, ne akarja ebből luxus hotelekben különböző évnyitókat, évzárókat, meg bulikat tartani, mert nem engedjük meg.
És erre azt mondják, hogy a Fidesz Kárnyi összesülete annyi, hát akkor kirendelünk egy kormánybiztost a végrehajtó főt, majd lehet Olasszal fordulni. Köszönjük szépen. De több eljebb vagyunk őszintén. Tehát hány olyan esetet hallottak, hogy mondjuk a XY végrehajtó céget, végrehajtó, eljárás alá vontak, megkapta az önmegillető börtönéveket azért, mert magyar embereket mondjuk fejenként 8 millióval többé kifosztott, mint a helyzetet voltak. Nem hallottunk ilyenről. Tehát amit a Jobbik tenne ebben a helyzetben, az összes ilyen hitelt forintosítanánk, de nem így, hanem a felvételkori árfolyamon. Tehát aki 155 forintot vette fel, az azután fizesse csak meg a hitelét, ne ilyen brutális kamatokkal, az indokolatlan átállításokat fizesse ki a bank, az okozott kárt fizesse ki a bank. Sokan mondhatják el, hogy igen, hát ez újabb 100 milliárdba kerülne a bankrendszer. Hát persze, pont ezt szeretném. Én azért vagyok a magyar parlamentben, és azért jöttek oda választók, minket igen nagy felhatalmazással, majd 1 millió ember, hogy a bankokon vegyük le ezeket a költségeket, és adjuk vissza az embereknek az emberek pénzét. És még így is olcsó megúszza a bank. Hát tessenek végig gondolni, ha valaki bemegy a híradástechnikai boltba, a hátára vesz egy hifitornyot, hazasétál vele, és akkor most jön a törvényhozó, és annyit ér el, hogy ezt a hifitornyot visszaviszik a boltba, hogy büntetlenül elmehet. De a való életben ezért börtönévek járnának, vagy legalábbis egy olyan bírság, ami nagyon vágja az illető bűnözőt. Most a banknak egy olyan utat ajánlottunk fel, hogy majdnem büntetlenül elmehetőhet. És még ők reklamálnak, még a bankok teherbíró képességére tekintettel lenni. Én nem akarok erre tekintettel lenni, főleg azért, mert megvizsgáltuk a bankrendszerben a tartalékait. Az ön tartalékok körülbelül 15-20-szor annyi, mint amennyiből ez az egész felvétel, hogy árfolyamon történő forintosítást le lehetne zongorázni, senki nem menne így csődbe ettől. Csak engem az bánt, hogy a magyar emberek csődje nem zavarja azokat alapján, hanem ők a bankok teherbíró képességével foglalkoznak. Tehát ha tudnánk így forintosítani felvételt, hogy akkor visszaküldenék a feladónak a pénzügyi személy nagy részét. A második elképzelésünk, amit már mondtam, egy olyan kártérítési alap, ahol aztán nyissuk meg azt a vitát, hogy mennyi kártérítő a devizahiteleseket, hány szétszakadt család, hány átnemolt éjszaka. Ezeket nem lehet forintosítani, de igenis legyen egy olyan kártérítési alap, ahol lehet fordulni könnyítésért, akiket kilakoltattak, végrehajtottak, azok számára jelentő kedvezményeket, ott vannak az öngyilkosok is. Nagyon sok olyan szerencsétlen ember és szerencsétlen emberi sors jön szembe, ami egyszerűen következményeért kiállít. Nem lehet ezt így venni Magyarországon. Ott van harmadsorban az a magáncsődintézmény, amit lehetne jól is csinálni. Tehát tényleg adjunk egy védőhálót és segítséget az embereknek, garantálva, hogy közben nem rakoltathatják ki őket. Hiszen hát nagyon nehéz elképzelni azt a lelki állapotot, amikor éveket kell beélni, hogy az ember nem tudja, hogy a következő karácsonyt a saját otthonában töltheti. Ennél nagyobb nemzetgyilkosság, ilyen közegben ki az, aki mondjuk gyermeket merne vállalni? Ki az, aki mondjuk belemerne fogni abba, hogy új kezdeményezésekkel, új találmányokkal, új energiákkal járuljon hozzá a társadalom sikerességéhez? Nem, ez levéd, hogyha megfagyasztja az ember, és mint mondtam, kiszállítja a gazdaságot. Hogy hogyan lehet ezeket elérni? Mert most már talán látszik, hogy megoldások vannak. Olyan szakmai megoldások is vannak, hogy vége nélkül benne lehetne tenni ezt a helyzetet. Ami hiányzik, az valóban az, hogy egy hatalmas, több százezres tömeg ezt kikényszerítse. Mert mi történt eddig? Létrejöttek a devizásokat védő szervezetek, voltak korrektebbek, voltak kevésbé korrektebbek, voltak biznisz szervezetek is, ahol az volt a rendszer, hogy igen, mi nagyon megvédjük piros megvédő zászlóval a devizásokat, jelentkezett egy hitelkárosult, akkor tessék fizetni 30-40 ezeret az első konzultációért, akkor még 20 ezeret azért, hogy egy fénymásolt A4-es lapot odaadnak, és azt be lehet nyújtani ide oda, amúgy tessék saját maga csinálni mindent. Ezeket a hiénákat kell a lehető legmesszebben elkerülni. Ők igazából azok a legundorítóbb vámszedők, akik a nehéz helyzetben lévő embereknek az utolsó forintjaira átségoznak, nem tudom, hogy van-e lejjel az emberek között, vagy a szakmák között. Én nem nagyon tudok ennél lejjel lévőt mondani, hát egyes végrehajtókról van hasonló véleményem, de a helyzet az, hogy ezt nem lehet hagyni, nem lehet tőlük. Viszont azt nem lehet kikerülni, hogy a hitelkárosult szervezetek között, célérdeklődők között még mindig nem jött létre az összefogás, ami alapján ők, ha kiállnak a Kossuth térre, akkor valahol emberek tömegeit volna meg. Azt látjuk, hogy egymással vonakoznak sajnos nagyon
a lényege, hogy meghívjuk oda az összes civil devizásoknak védő szervezetet, tehát nem a biznisz szervezetecskéket, hanem az igazi tisztességeseket, azokat, akik most Strasbourgban szereztek volna érvényt a hitelkárosodók igazából, azokat, akiknek belépőt biztosítunk a parlamentben, hogy kis kamerával így letámadják a fideszes képviselőt, hogy miért fogadtak el ezt a kifosztásunkat garantáló törvényt, és akkor ott a komfortzónájukban lehet erről beszélgetni, ami egyébként nagyon rosszul esik nekik. Na most ezekkel a szervezetekkel leülünk, de meghívjuk a többi parlamenti pártot is. Senki nem mondhassa azt, hogy ő esetleg kimaradt a megoldás lehetőségében, mert ők a felelősök, jöjjön létre egy szembenézés, nézzenek a károsultak személyre, merjének odaállni, hogy mit hoztak. Éppen ezért meghívjuk még a bankszövetséget is, nem nekünk kell félni tőlük, hát tartsanak ők a következményektől, mert következmények lesznek. Erre a találkozóra nagyon kíváncsi vagyok, hogy hányan mernek eljönni. Ezt követően az ott megszületett megállapodás, ami még egyszer mondom, több tízezer devizahitelkárosodtak a véleményét tudja összefogni. Én a saját két kezemmel fogom bevinni a parlamentben. Nyilván le fogjuk rakni ezt Orbán Viktor meg a miniszterek elé, tehát nem ússzák meg azt, hogy ezt megkapják, mert én ott dolgozom, és minden ott vagyok, tehát tőlem biztos, hogy meg fogják ezt kapni. Nem lehet megkerülni, hogy én a devizások, hogy ki sem mennek a kapuhoz. Mi szerencsére ott vagyunk házunk belül, és nem lehet megúszni az elszámoltatást. Tehát mi oda fogjuk vinni a devizások összes követelését. Szeretném egyébként javasolni, hogy akinek észrevétele az, hogy a saját ügyét név nélkül csak a számokat meg akarja osztani velünk, tessék elküldeni egy e-mailben, akár nekem személyesen, probléma nélkül. Én mindenkinek az ügyét közvetíteni fogom, amennyit csak tudok el fogok mondani ebből a parlamentben. Tudom, hogy ettől nem fog megoldani magában a dolog. De legalább a jegyzőkönyvekben a történelem az utókorra ott tudjuk majd, hogy igenis volt, aki vállalta ezt a saját ügyét, azt, hogy ezt a nyilvánosság elé viszi, és érezzék a nyomást a fideszes képviselők, mert amikor 2011-ben 500 000 aláírást tettünk le devizőben az asztalra, akkor hirtelen ott volt sürgés polgár, és azonban cselekedni akartak, hogy jó vagy rosszul cselekedtek, azt most hagyjuk, mert tudjuk, hogy rosszul, de igenis lehet rájuk nyomást gyakorolni. Hogy mondjak egy példát, és tessenek élni ezzel, hogy van rá nyelvi elég. Kipróbáltuk az előző ciklusban Totál József barátommal, aki az Otthonvédelmi Tanács szóvivője, hogy kiválasztottak ők a civilek egy fideszes választott országgyűlési képviselőt. És 40-50-en, tehát nem annyira nagyon sok károsul, de azért mérhető számú, csak legálisan, csak a törvényeket betartva, de elmondták ezt a képviselőt. Fogadóra, e-mail, telefon, minden olyan legális módon, amit beletartozik egy országgyűlési képviselő repertoárjáról. Megszállták, követelték tőle az érdemi megoldást, ismertették a saját ügyüket esetüket. Ez a fideszes képviselő olyan pánikrohamot kapott, hogy a következő kormányülésre már állítólag a folyosói pletykák szerint becsempésztette a devizás kérdéskört, és addig nem nyugodtak, amíg legalább valami kozmetikai jellegű megoldást össze nem hoztak. Nem azt mondom, hogy így a tökéletes megoldást ki lehet kényszeríteni, de azt igenis mondom, hogy lehet nyomást gyakorolni a kormánypárti képviselőkre, hogy érezzék ezt a nyomást, legalább nem elérnek több merényletet megvalósítani vagy megszavazni. Tehát érezzék azt, hogy még egy igen szavazat, és akkor még nagyobb lesz a büntetés. Tehát én mindenkit arra biztatok, hogy éljen ezekkel a legális lehetőségekkel, akár egy telefon, egy e-mail, csodákra lehet képes, 40-50 ember, még egyszer mondom, át tudta írni a kormányprogramot és a kormányvetés programját. Tehát van lehetőség, ne higgyük el, hogy kicsit vagyunk, ne higgyük el, hogy csak érvényes ráhatásunk, mert ez nem igaz. Mindemellett a devizahiteles kerekasztal jövő heti ülésére Damondrát megkértem, aki egy széles körben ismert jogvédő, és nagyon sok károsultat képvisel a tárgyalótermekben is, hogy állítsunk össze egy olyan egy-két oldalas kiadványt, ahol az összes lehetőséget felvázolja most az elszámolás után a hitelkárosultak számára. Mi ezt már a jövő hétre összeállítjuk, és fel is fogjuk tüntetni egyébként a jobbik.hu honlapon terveink szerint, és a közösségi oldalakon is minél szélesebb körben el akarjuk terjeszteni, azért, hogy azért mindenki kifogásolja, mindenki találja meg a számára a legjobban követhető utat, amivel további engedményeket tud elérni, mert az vicc, hogy rendszer szinten fordul elő, hogy az ember több éves tisztességes fizetés után, most az elszámolás után még mindig több tőkével tartozik, mint amit eredetileg fel. És aztán kiállnak a kamerák elég hazudozni, hogy hát 25, 20, 30%-ra csökkent az emberek törvesztőrésze,
helyzetbe. A törlesztő részlet is csak maximum 10%-kal csökkent, de volt, akiknél nő. Viszont a tőketartozás egy sokkal rövidebb hátralévő futamidőre adott esetben még növekedett is, tehát semmiféle könnyítésről nem beszélhetünk rendszer szinten, és arról sem, hogy a legnehezebb sorban élőkön bárki segített volna. Csak hogy jön a vakítások 200-300 ezer forintot adott esetben visszautalnak, miközben 15 millióval többet követeltek az emberre, mint amennyi valójában jár. Tehát még egyszer mondom, ezt nem lehet helyben hagyni. Most mondom a legrosszabb forgatókönyvet. A legrosszabb forgatókönyv az az, hogy megint nem történik semmi. Évente nem tudom hány száz ember vagyonkezével eldobja az életét miatt, vagy több ezren mennek külföldre, viszont ez a kormány nem csinál semmit, bele fog fogni. Ebbe az ügybe. Nagyon sok más botrányt is felsorolhatnék, trafiktól kezdve, földmúltikon keresztül, az egészségügy beépítése, a nyugdíjasok folyamatos átverése, mit csinálnak ezek a nyugdíjasokkal? Az MSZP meg a Fidesz egymásra licitálva bejárt a nyugdíjasokat. A Fidesz most éppen, amikor a költségvetésben talált 100 milliárdos nagyságrendű pluszpénzt. Ugye tegnap volt volna a sajtótájékoztató, hogy gazdasági növekedés annyival jobb, nem azt érzi a bőrén, de ezt higgyünk a hamisított statisztikáknak, és van plusz forrás, ugye? Ők a gyermekérkeztetésre. Mi történik a nyugdíjasokkal? Azt mondják, hogy a nyugdíjakat nem. A nyugdíjak infláció követő értékállóságának a megőrzését ígérik. Fordítom a magyar? Azt ígérik, hogy a legjobb esetben ugyanannyi marad, mint eddig, vagy ugyanannyit lehet vásárolni belőle, de mivel ez ígéret, és ismerjük ezeket az ígéreteket, ez sem vehető biztosra, egy lassú sorvadás várható. Mindemellett nagyon kevés magyar gyermek születik, nagyon idősödik a társadalom, tehát hosszú távon egyre kevesebb a járulékfizető, mert erre sem találtak megoldást a kormányok. Tehát hosszú távon a nyugdíjasok helyzete egyáltalán nem megmutató. Ha még ennek tetejében kivándorol 500 000 magyar ember, akkor ki fog nyugdíjjárulékot fizetni? Akkor eltűnnek a vásárlók a sarki fűszerestől, mert ki fognak Londonban vásárolni, ott fognak adót fizetni, ott fognak iskolát fenntartani, a óvodát fenntartani, oda fognak menni gyerekeik. Hát ez nem katasztrófa a Magyarország számára, ezért is kell megoldani a devizahiteles krízist, hogy a vásárlóerő, a fiatalok, a sarki fűszeres vásárlói, meg az itt dolgozók is itt tudjanak maradni, mert különben senki számára nem lesz maradták a időskori biztonság. Tehát most itt tényleg vagy együtt sírunk, vagy együtt nevetünk. És talán megeszélek át, hogy ez már nem pártkérdés. Tök mindegy, hogy egy jobbikos képviselő áll, vagy egy civil. Vannak emberek, akik belátják ezt a problémakört, és meg akarják oldani, dolgozni akarnak, meg vannak olyanok, akik a homokba dugják a fejüket, és tesznek erre az egész magasról, fölveszik a jó fizetésnek 3 évig, aztán majd lesz valami, ugye? Ez a tipikus itteni mentalitás, az elmúlt 25 év mentalitása, amiben mi le akarunk számolni, talán ezt mindannyiunk nevében mondhatom, és le is fogunk. Tehát a kormány nem tesz semmit. A legrosszabb forgatókönyv az, hogy 3 év múlva bele fog ebbe bukni, és jön egy olyan kormány, reményeink szerint a Jobbiké, amely viszont 3 hónap alatt meg tudja oldani ezt a problémakört. De akkor is, hát szerintem 3 évvel, nem tudom, hogy kinek van károsultak közül, én azt látom, hogy sorra mennek tönkre ezek a családok és emberek. Amikor azt mondom, hogy a Jobbik ezt 3 hónap alatt erre tudna rakni, akkor ezt nem a levegőben mondom, hanem kiszámoltuk, hogy körülbelül 1 évben kerülne a felvételkori árfolyamon történő forintosítást keresztül vinni adminisztratíve, a bankokkal visszafizettetni az érintett összegeket, és még működőképes formában is tartani a gazdaságot, ennyi időt kell hozzá. De az, hogy még éveket várjuk erre, ez egy katasztrofális forgatókönyv. Én ezért arra hívnék fel mindenkit, hogy fogjanak össze a civilek a károsultak, nem kell feltétlenül a Jobbikkal, tehát ne legyen pártszínezet ennek az egészre. Alakítsanak közösségeket, keressék egymást, használjanak ki minden lehetőséget, vitassák ezt az elszámoltatásnak nevezett valamit, tartsák nyomás alatt a választott képviselőket folyamatosan, minket is egyébként bármikor meg lehet találni, helyi vezetőinket és országgyűlési képviselőinket is, és minden egyes esetben ne féljenek hallgatni a hangukat. Nagyon sokan például nem jönnek el egy fórumra, vagy nem jönnek el egy büntetésre azért, mert féltik a munkahelyüket, féltik azt a megmaradt egzisztenciájukat, ami még rendelkezésre áll. Tehát az a baj, hogy ha nem változik semmi, akkor mindenünket elvesznek. A falnál vagyunk, nincsen nagyon hova hátrálni, és a hitelkárosultnak a többsége nem rendelkezik tartalékokkal, nem rendelkezik 3 évre szóló tartalékkal, és mindennaposak azok a történetek, hogy már eladtak mindent,
hitelt vettek fel, már a legkétségbe esett eszközökhöz folyamatokat, és még mindig jön a bank, és még mindig milliókat követel, és itt a legnagyobb veszély az a kilátástalanság. Tehát amikor azt érzi az ember, hogy soha nincs vége, hogy akár amit dőlvesz, próbálja a fejét a hullámok fölött tartani, az áradatnak soha nincs vége. És én ezzel a hittel szeretnék leszámolni, nem igaz, hogy nincs vége. Ki kell eszközölni egy kormányváltást, akkor ez megoldható, de legyen számonkérhető is. Tehát csak olyanokban tessék majd megbízni, akiket előtte, tehát a parlamentbe kerülés előtt és után is meg lehet találni a fogadóórákon, meg lehet találni a helyi képviselőtestületeknél, a standolásokon, kitelepüléseken el lehet számoltatni. Mi ezt Óbudán úgy csináljuk, mert nagyon könnyű a helyzetem. Én este a munka után ugyanúgy lejárok edzeni, mint régen, ezt ugyanarra a helyre, mint régen, ugyanazon a piacon vásárolok be, mint régen, ugyanazok a barátaim, mint régen. És próbálom azt elérni, hogy mindig elérhető legyek, és számon kérhető legyek. És ezt szerintem mindannyian nevében mondhatom, hogy a kritikával élnének, vagy észrevételekkel tessenek bennünket mindig megtalálni, hiszen addig maradhat egy politikai erő hiteles, ameddig, hogyha hibázik, akkor megkapja az idézőjeles két pontját érte. Ha pedig akkor sem mondom, akkor kapja meg az igazi két pontot is, én azt mondom, mert Magyarországon így az egész történelem máskor alakult volna, 1990 környékén jó pár politikus, jó pár nagyot lástak. Az egész történelem máskor alakult volna. Én nem akarok semmit erőszakra mozdítani, tényleg nem, de arra igen, hogy legyen következménye minden lépésnek, és ne hagyjuk a hibákat függetlenül. Ha egyes emberek azt mondják, hogy a devizahitelesek hibáztak, nem volt, ugye, szokásos szövegek, nem volt kötelező aláírni, nem szorított senki biztosított egyikből, mindegyik elhangzott fideszes képviselő személyekből mondani. Csak azt felejtik el elmondani, hogy nem volt mögötte deviza. 80%-ban nem volt mögötte deviza, mert megvizsgáltuk a negyedéves adatokat, 20% deviza bevonás történt ahhoz képest, mint amennyit papíron kihelyeztek. Ha viszont nincs deviza, akkor nincs átváltás sem, hanem csak kockás füzetben csalásról beszélhetünk. Tehát érvényesített csalás esete volt el. Azt is elfelejtik elmondani, hogy sokszor olyan emberek kiadták alá ezeket a szerződéseket, akiknek a szükséges végzettségük sem volt meg, nem volt végzettségük ahhoz, hogy emberekkel hitelszerződéseket aláírhassanak. Az autóhitelek többsége ilyen egyébként, hozzáteszem az autóhitelek 70%-ában nincsen rendes, aznapra érvényes átváltási árfolyam, és a tartozási teljes összege is sokszor hiányzik mindenfajta devizanemben. Tehát 1000 sebből éreznek ezek a szerződések. Azt is elfelejtik elmondani, hogy nem volt kockázatkezelés, tehát nem készült fel a bankrendszer a negatíva forgatókönyvekre, és itt van a telefonomban az a kép, amely a Fidesz-KDNP stratégiai partnerétől származó nyilatkozott, a Bankszövetségtől származik, ahol 2006-ban elmondta a Bankszövetség, hogy hát bizony a svájci frankkal kapcsolatban semmi rosszra nem kell számítani, nem várható olyan átfolyam kilengés, hogy az nagy mértékben és hosszú távon növelje a lakosság törlesztő részleteit, hogy behajlja azt a rezet. Ehhez képest a késésfélszeres törlesztő részlet majdhogy nem rendszer szintű, de egyáltalán nem így van. Én éppen ezért azt szeretném kérni, hogy vérengzésnél tisztességes elszámoltatási folyamattal, tegyük rendbe együtt ezt a problémát, és ne tessék elengedni azt, hogy erre nincsen lehetőség. Legkésőbb egy kormányváltáskor lesz rá lehetőség. Én nagyon szeretném azt, hogy ez hamarabb következzen, mert csinálja meg a Fidesz. Csak adódik a kérdés, hogy miért nem csinálja. Tehát miért hagy helyben egy olyan rendszer, ahol az emberek tartozása nagyságrendekre nem csökken, csak törlesztenek, emiatt kiszálló a magyar gazdaság, nem tudnak másra költeni, külföldre kényszerülnek, a fiataljaik elvándorolnak, és fölszabálják ennek az országnak a kormányzati szintekről most a jövőjét. Tehát nem tudnak nekem 3 olyan kormányzati intézkedést mondani, vagy ha tudnak, akkor vitassuk meg, és utána hazamegyek, ha igazuk van a felszólalóknak, de szeretnék 3 olyan kormányzati intézkedést hallani, ami sok magyar ember életét nagyságrendekkel megkönnyítette, és a másik zsebünkből közben nem vették ki az ellenértékét. Mert mondhatnánk a családi adókedvezményeket, ugye? Amit én egyébként igennel szavaztam, támogatom, jó dolog és kell. Most is azt mondtuk, hogy a 2 gyerek esetén ugye lépcsőzetesen
milliárd forintnyi bankadó, banki ágazati különadó, amit kivetettek, amiről az érintett bankok elismerték közleményekben, hogy a tranzakciós illetékelőt átszállították a lakosságra. Még olyan levelet is kapott kisvállalat az ügyfél, hogy a kormányzat ilyen jogszabálya miatt, a tranzakciós illeték kivetése miatt januártól áprilisig visszamenőleg ennyivel többet érdekébe fizetni, mert kivetették a tranzakciós illetéket. Könyörgök, nem azért, mert bevetették ki. Nem azért, hogy a bankok mindent tovább állítsanak, a jogalkotó szándéka az volt, hogy fizessenek a bankok. Nem ezt tették, és mit csináltak a kormány? Elszámoltatta őket. Meg se szólva ebben a kérdésben. Azóta a banki ágazati különadó pedig 800 milliárd forintos tömegről beszélünk. Ez egy nagyobb tömeg, mint amennyit most állítólag nyernek a devizahitelesek ezzel az elszámolással. Ezt hagyták egyszerűen átállítani az emberekre, meg beépíteni a kártyadíjakba, az átutalások díjaiba, a számlavezetési díjakba, hadd ne soroljam, szerintem legalább annyira ismerik ezt a közeget, mint én. Azt kell, hogy mondjam, tehát le kell számolni a kicsi hívűséggel, és azzal, hogy nincs remény megoldás. Kérdés van remény. Nem akarom azt súgalni, hogy csak egy kormányváltás a remény, mert ez nem igaz. Abban is van remény, hogy ez a 300 000 ember valóban megjelenik a Kossuth téren, és így kényszeríti vér nélkül a változást, hiszen az a mostani recsegő rokogó egy-egy gyengébb kormányzat megérzi azt a társadalmi kritikus erőt, amely nem megy haza változás nélkül, akkor bizony lesz változás. Két hibát követhetünk el. Az egyik az, hogy önök csak a politikusokra várnak, hogy azokat megoldják, így nem fogják egyedül megoldani, ezt 25 éve látjuk, hogy csak a politikusok egyedül, főleg, hogy ilyenek vannak a kormányon, nem fogják megoldani. A másik hiba az az, hogy a jobbikosok meg azt mondanák, hogy csak a civilekre várunk, és tessenek ott lenni 300 000, és mi majd várunk a jól fújtott parlamenti irodákban, nem ez lesz. Minden szinten harcolunk, a parlamentek törvényjavaslatokkal, a sajtó előtt, a legszélesebb nyilvánosság előtt leplezzük ezt a család, a devizahiteles kerekasztalnál meghívunk mindenkit, aki szakmabeli, aki érkelez és akinek szava van ebben a kérdéskörben, és hát negyed sorban pedig azt kell, hogy mondjam, elérhetők vagyunk mindenhol, egyedügyekben is próbálunk segíteni, már nagyon sokszor ebben Damm András segítségét, Tatár József segítségét kérjük, tehát olyan civil már kipróbált harcosokért, akik igenis bizonyítottak a tárgyalótermelőben, bizonyítottak máshol is. Megpróbáljuk tehát ezen a 4 fronton is segíteni a károsultak helyzetét, azt bocsássák meg nekünk, hogy nem tudunk önálló rendes törvényeket hozni, hiszen nincsen parlamenti többségünk ehhez. Valószínűleg lesz egyszer, de most jelentően nincsen. Addig is ezeken a frontokon harcolva az a kérésünk, hogy segítsük egymás munkáját. Tehát mi segíteni akarjuk azt, hogy a civilek minél többet ott lehessenek, hallgassák a hangjunkat, mi pedig az önök ötleteiből táplálkozva nagyon szeretnénk azt, hogyha valódi, igazi emberek valódi bajaikról beszélhetnék a parlamentben, mert a többi pártságnak nem ezt csinálja, bárcsak ezt csinálja. Mert akkor termékek, értelmes viták születnének. Én épp ezért azt szeretném kérni, hogy most kérdések, hozzászólások formájában tessék minket bombázni nyugodtan, nekünk kell este 11-ig itt vagyok, tehát senki nem menjen úgy haza, hogy benne marad valami fontos gondolat, találjuk a megoldási utakat, nyugodtan mondják el azt is, hogy mit várnak tőlük